Hát jó reggelt! Ezt azért meg tudnám szokni. Minden reggel kis kabócákkal kelni. Na jó, nem. A kis takarító nénivel, a gondnok nénivel kelni. A táci. Ja, most keres valami pékséget, vagy hol megy, nem tudom. Nem talált sajnos itt a 3 perccel lévő kisboltban olyan jó pofa dolgokat, szóval úgy értem, hogy kalácsot, meg ilyesmiket, úgyhogy keres valami mást, a gyerekeknek hozott croissant, vaníliásat és csokisat. Akkor a kenyeret azt így kimérve, így kaptuk, és 2,82 €. Szóval én mondtam, hogy inkább menjünk el a Lidlbe, ami autóval 6 perc, hát 2 kilométer, de hát ő azt mondta, hogy megnézi ma reggel a kisboltot. Mindegy, hát ki kell tapasztalni, hogy hol tudunk itt reggelit meg vacsorát keresni. Az ebédet azt nagyjából meg tudjuk oldani, mert ugye azt vettünk most így. Mára is, meg holnapra is lesz. Úgyhogy ma szinte megcsinálom a bolonyait nekik. Gyorsan. Jó, ahhoz meg nem volt hagyma, meg nem volt bors. Úgyhogy azt is kellett, tehát valamit így esős kellett venni közelben, és még vett nekik egy nutellás muffint, és egy valamilyen gyümölcsös muffint, és szerintem akkor azt mondja, hogy lesz neki reggelire. Jó, és most elment felfedezni valami pékséget a környéken. Na nézzük meg a gyerekeket! Ma már hajmosós nap lesz, nem bírta tovább a hajam itt ezt a sós levegőt. Na nézzük, mi újságnak okkantok. Jó reggel! Jó reggel! Hát kik vannak itt? Hogy aludtatok? Jól. Jól? Játszotok? Igen. Noé szépen beágyazott, nagyon megdicsérem. Liza is beágyazott, nagyon megdicsérem őt is. Na, Lizám? Gyere csak. Fürdőruhádat megkaptad? Na jó van. Apa ide hozta? Ügyes vagy. Ügyes vagy. Na, ez lett nektek mára kiosztva? Igen. Ja nem, minden, ami megszáradt itt van, csak nem rakta be a kis szügyőtökbe. Jó, elrakjuk. Ide föl. Keressünk már neked valami ruhát, Lizám. Jó. Na, ne egyél már bele a Lizáéba, te. Ott a tiéd. Te, hát nézd már! Na, madám? Jó lesz? Reggelinek? Jó kalap le? Szia, pa! Jó étvágyat! Szia, ruhás! Na, mit találtál? Most bárba, nem értem, hogy hátra volt lesz neked. Nem volt. Nincs ott is, hogy én csak ma voltak. Nem csinálnak kalácsot frisse. De miért? Ez egy... Ügyes vagy, Liza. Ügyes vagy. Nincs benne pók. Valami élőlényünk van itt. Muti, ott vannak a lábai. Atya ég, és itt kijött. Ott vannak a lábai. Ebből a nagyból, ki, vagy abból a csigaházból bújt ki. Jáj! Van hátjáratunk. Nem fürdeni, mosni megyek. Fürdeni. Na, itt van ez egy csoda mosógép. Életemben nem használtam ilyen tekerőset, mindig is ilyen nyomkodó gombosunk volt már. 30 éve is szerintem. Na jó van. Szóval. És elfelejtettem színfogókendőt hozni. Elkezdtük ezt a programot használni, ezt a 40-est. Hát ez, vagy 3-4 órán át mosott így 3 darab pólót.
És most pedig elkezdtük ezt használni itt. Ez is elég sokáig most, és nem tudom, hogy melyik lehet az, amelyik a gyors mosás. És 40 fok, ez mondjuk itt kézi mosás. 30 fokon. Passzolok, ez ami bébi? Bébi ruhamosó? Nem tudom. Ez gondolom ilyen extra foltisztítós. Na mindegy, és akkor hát azt csináltam sajnos. Elsőre ugye hoztam mosószert megöblítőt ezekben. És ugye mi gépünk az olyan, hogy beleöntöm egy elég sokat, és akkor ő beosztja magának, hogy egy ilyen programra neki mennyi kell, és akkor szól, hogyha kifogyott az öblítő rész. De ugye a régiek azok, hogy hát a normál, a Laci szerint ugye az a normál, nem tudom, nekem ugye az a normál, amit én használok, szóval hogy azokat ugye be kell neked adagolnod, hogy mennyivel most. Úgyhogy beleöntöttem egy csomót, legalább egy ennyit beleöntöttem mosószert a 3 darab pólóra. Elmondom, azzal el leszünk egy hétig. Na mindegy, akkor most ezzel most már itt tartalékolunk, nem tudja, nem lehetne itt kapni mosószert, nyilván itt is mindenki mos. De hát minden nap ugye mossuk a törölközőket, a fürdőruhákat, a ruhák is, amik így összegyűlnek, azokat így gyűjtöm szín szerint. Úgyhogy most mosok egy ilyen fehér és világos rózsaszínást, és remélem nem lesz minden rózsaszín. Na, hol vannak a fiúk? Dobhatom a töcsit! Oké. Már tele van. Majd mindjárt mondom, hogy miért van tele. Na, nem fogtok csalódni bennünk. Na, hol vagytok? Hozzád? Citrom? Oké. Okay. Az én törölközöm a csivavás. Úgyni. Szupi. Na, mehetünk, Lizám? Na, gyere. Hú, de boronyai szag van, az elszívott, így kell hagyni. Elkészült a boronyai. Jövünk egy másfél-két óra múlva körülbelül ebédelni. Úgyhogy már csak a tésztát kell kifőzni. És lesz sajt, azt vettünk a Lidl-ben, sajtot, Liza. Telefoncsere, ezt rakom töltőre. Ezt meg szegényként tiszta homok. Reméljük, a mama ezt nem látja. Övére ezt a telefon, mondtam, hogy elhozom a telefonját, a leendő telefonját, még nyaralni egyet. Na, igen. Üdv a táska. És stilizám, és akkor bepakoljuk, jó? És szépen nagy ég akkor. Bele. Hol a kis lapos üveged? Ott van Liza alul. Kiveszed a lapos üveged? Hát ott van lent. Jó. Ez a tiéd. Ú, de cipeled. Itt az enyém. Nem közösködünk, mert a Laci egy pillanat alatt felissza az összes vízkészletünket, úgyhogy... Tudikám, te iszol az én vizemből, vagy kér sajátot? Sajátot. Tessék, itt van a csízés. Hát nem közösködünk, mert tényleg te feliszod az egész készletet pillanatok alatt, aztán pislogunk, igaz, Dudikám? Igen. Ismerjük apát. Na jó, telefont lerakom töltőre. Csere. Na, ezt is betetted. Nem, ma a Dudival húzzuk, ugye? Ma te vagy a felelős? Igen, de meg a homokban. Persze, háp-háp papucsolni, más lenne. Cserére. Na, indulás. Ez nem jó, ezt így szétkaristoljuk, és ki fogjuk adni. Várja. Ja, van újatok.
Ő megjönne ide, begondolom, megálltak itt. Ja, megálltak itt az első lehetőségnél. Csak ezeknek szerintem jönnek ide az apartmanhoz. És most itt ilyen dugót csináltak. Na, gyad! Ja, húzhatjuk. Zebra, ami nem zebra, hanem inkább neked kell figyelned, hogy nem menjenek át a nyakadon. A 9-es kapun járkálunk be, jegyezzétek meg, ha majd valaha még jövünk, akkor a 9-es kapu volt itt, ahol mindig jöttünk be. Jó? Jegyezd meg, 9. Itt vannak a könyvek. Lehet ingyen olvasgatni, elvinni, aztán visszahozni. Nem a vasárnap van egyébként. Ez tegnap este is itt volt. Akik mennek el haza, vagy csak lejönnek itt, nem jönnek hétvégére, vagy egy napra, itt hagyják a dolgaikat a szemetesek mellett. És este mi körbenéztünk, igaz, Liza? És mit találtunk? Ott azt az ásót, amit a Liza fog. Találtunk ásót, akkor ilyen nagyon nagy homokozóvödröt, meg egy olyan kukacot a Lizának. Azt a rúzaszín. Azt a Dudival, igen. Meg egy picike kacsa. Ilyen homokozó formát. És mi is itt hagyjuk, amikor megyünk el. Mi is letesszük ugye a kuka mellé, ott lenne a partnán, aztán viszi, aki szeretné. Itt cserélődnek a játékok. Persze, amik így ilyen napágyak mellett vannak, azt nem. Mert a hotelek általában úgy csinálják, hogy adnak, amíg itt vagy, addig biztosítanak neked ilyen napágyakat. Egyébként 10 euró, 12 euró a legolcsóbb. 4500 forint a legolcsóbb napágy egy napra. És itt meg, itt ezek már a 10-es sortól, itt már 22 euró, és akkor vannak ezek a helyes kis szaretlik, amit most itt éppen nem látok. Az meg 32 euró. Mi meg pedig ide szépen előre a padon elé, ahogy mások is. Igen. Ahogy már ide emellé volt itt lerakva. Szóval keressünk magunknak. De még vasárnap van hétvége, szóval a helyiek is lejönnek. Ma sincsenek kevesen a vízben. Na itt viszont már nehezebb húzni. Ilyenkor még jó, de délutára már nagyon kimossa a hínárt a tenger. Ilyenkor még szép a víz. Na, ott a helyünk már meg is van. Megvan, mindig ide jövünk, mindig erre a placra ide. Oda a kis hajóhoz, jó lesz, Budika? Ott egy kis hajó, nézd. Ezt is itt hagyta valaki. Ami itt elő van a kordon előtt, az mindig itt van hagyva, az itt a szabályzat. Na, úgyhogy akkor itt a helyünk. Ide leparkolunk szépen. Egyné. Mi? Jó? Viszont a buhászemeget fönt hagytam. Hát, de itt nem tudsz, ez nem annyira tiszta ez a vízi. Majd holnap megnézzük, jó? Hát, ha apának még rá kell a fejedre kalibrálni, jó? Jó, citromka, lehelyezze, és így be tudjuk azonosítani magunkat, hogy hol vagyunk. Fagyika, ezek mindig jönnek. Naponta többször is. Na, mehetünk be? Riza már elkezdett társni. Nem megyünk be. Na, Noé, rakét dolog volt bízva. Mind a kettőt a táblánál itt bent a tengerbe jutott eszünkbe, hogy egy ügyet sem hoztuk le. Az egyik a szőlő. Azt ma már meg kell lennünk. Megvakulok így. Az egyik a szőlő. A másik az fontosabb.
az a kis rákocska, akit tegnap véletlenül felvittünk. Úgyhogy is kimászott abban a kis csigaházból. Hát olyan ekkora. Remélem még benne lesz abban a pókemberes tálkában, és nem úgy kell halászni össze valahol a nappaliból. Úgyhogy fölmentek, és kilehozzák, és visszaengedjük, úgyhogy kereshet újabb házikót magának. Kérdeztem tőlük, hogy vigyünk-e fel neki vizet, meg homokot, meg adjuk el neki egy kis salátát, de azt mondták, hogy hozzuk le. Ja, mondom, lett volna egy házi állatunk egy hétig. Na, Liza ásatásokat végezve, tök jó, nagyon komoly kis közvet ásott itt. És csak jön egy hajó. Ott arra van egy sziget. Arra. És oda el lehet menni ilyen sétahajóval. Próbáltam most is felkapcsolni a wifi-re, de még most még csak jelet sem küld. Úgyhogy nem működik itt ez a free wifi itt a beach-en sajnos. Sőt, még a mobil hálózat is alatt itt egy nap folyamatosan ledobálta, szóval még telefonálni sem nem lehet. Úgyhogy eléggé megbízhatatlan itt ez a mobil hálózat. Szerintem azért, mert borzasztóan sokan vagyunk. Valószínűleg ezért nem bírja el a rendszer, vagy nem tudom, vagy szimplán pocsék. Valószínűleg a wifi-k itt, amik ki vannak itt helyezve, a routerek, ilyen vevőegységek, meg adóegységek, ezek itt meghalnak, aztán nem nagyon kezelik őket, pedig azért biztosan más is szeretne az otthoniakkal kommunikálni, hogy van a gyerek, hogy vannak az állatok, hogy van a család, ugye. Úgyhogy egyébként nem hiányzik a wifi, örülök neki, hogy így egymással tudunk foglalkozni, így négyen, de a kapcsolattartás miatt azért ez így kellene nekünk most így nagyon. Ja. Milyen szép az a hajtúszúszó gumi. Na, elkészült. De jó idő van itt a teraszon, nagyon finom. Kellemes. Na hát, akiknek bejött az élet. Egészségetek a gyerekek. Na mi? Nem lehet itt kapni, nézegetjük, majd megnézzük még egyszer, jó? De szerintem nem lehet kapni. Na jó étvágyat. Noé azt mondja, nagyon finom, igaz? Ízlik nagyon? A kedvencetek, igen. Kaptak egy kis epret, tejszínhabbal, ugye? És most pedig a fagyi idő van. Fincsi, citromos fagyi? Te is megetted a fagyid? Pont felvettem, hogy leheted magad. Munkahő, tenyér felé, jó? Budika, tenyér fölött egyed, jó?
Na, Liza. Patedli az legyen. Tehát itt van. Cseretelefon itt van. Csikos legyen, vagy háromszög. Csikos? Jó meleg? Ide készítem neked, jó? Még várj egy picit, nem meleg. Szalvéta. Alapfestő zenénk megvan. Kis kabócák rákezdtek. Meg van egy kis ketchup. Kész ketchupot majd hozzá? Mhm. Tehát, hogy ki kéne jönnem, pont megmostam a hajamat, és megszáradna. Bár megyünk utána le valamelyik játszott térre vacsora után. Vagy jobbra, vagy balra. Majd gyerekek megmondják, hogy merre szeretnének menni. Mindig becsukódik ez az ajtó. Kéne ide valami akármilyen kitámasztó, az mindig itt becsukódik. Na, én meg ilyet. Ez a hazai, ami szendvicsitőnk, ez meg a néniéjé, a csíkos. Székemet kicseréltem arra. Úgyhogy talán nem ehergünk majd most már annyira. No, hol a papucsod? Elment papucsot keresni. Megjöttél? Na gyere, te melyiket kéred? Háromszög vagy csíkos? Háromszög! Parancsolj, uram. Na, hát ez is nyikorog. Paradicsomok is érkeztek a kertből. Hát arra, majd leszedjük. Nyugi, majd leszedjük. Valakit rájár a cukorra. Már kettőt találtam, valaki erre rájár, erre a mentolos cukorra, amit oda kitettem középre. Na jó, van, hőjét vágyat. Akkor vigyed. Na, jó étvágyat nektek! Köszönöm, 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 köszönöm! Milyen szép ott a holdnak a fénye. Oda világít a hold, abban egy csík van, ez gyönyörű. De szép. Jön a busz. Megnézzük, majd kimegyünk, jó? Mindjárt majd lemegyünk, meg próbáljuk megnézni onnan lentről, csak még esznek a gyerekek. Pont így nem látszik a fáktól a holt, hogy úgy mutassam. Talán így. Ez egy csoda. Ez egy gyönyörű. Így. Nagyon szép, annyira gyönyörű. Nem tudom, mennyire adját a kép, de ez... Elnézegetném ezt órákon keresztül, nagyon gyönyörű.